Idén is sok-sok programmal és közös élményekkel várták a Budai út napjára érkezőket. 11. alkalommal szervezték meg a különleges eseményt a Táncsics Mihály Általános Iskola Budai úti tagintézményében. Az idejáró gyerekek azt mondják, öröm itt tanulni. Mit szeretsz ebben a suliban a legjobban? Milyen itt a közösség? Szeretnék játszani a osztálytársaimmal, szeretnék jó jegyeket kapni és hintázni, meg játékokat. Melyik a kedvenc tantárgyad? A kémia, arra kíváncsi vagyok, meg a matekra, a történelemre meg kell tanulni, meg a környezetem, meg a nyelvtan. A Budai út napját mindenki nagyon várta idén is. A térség országgyűlési képviselője Földi László példamutatónak nevezte a városrészben élők összefogását. Örülök annak, hogy ez a rendezvény, ez évről évre megtartják, megrendezik, köszönetért a szervezőknek, igazgatónak és az alapítványoknak, akik támogatják ezt a rendezvényt. A Budai út napját a kezdetek óta támogatja a körzet önkormányzati képviselője is. Dr. Ferenci Norbert a szombati eseményre jó hírekkel érkezett, hiszen a remek hangulat mellett a fejlődés is nagyon fontos. Mint mondta, hamarosan két új csúszda érkezik a Budai úti iskolába. Ezzel tovább nő a belső játszótér, illetve befejeződik az aszfaltozás programja a faluban. Itt az idézőjelet kell kitenni, mert ugye a város intenzív része vagyunk, de azért mégis szoktuk így mondani, hogy a Budai út az egy falusias lakóövezet, és az utolsó utca is aszfaltozásra kerül idén, és a nem messze lévő Sorompó utcának az zárása, felületi zárása is megtörténik. A szombati program fontos része volt a hagyományéltetés és a kulturális műsorok. A Városi Könyvtár irodalombarátok köre versekkel és zenei élménnyel készült. Rendelt át hát az iskolát, Pest-Pepitára a négy falát. A Budai úti iskolát 1913-ban alapították, a kezdetekben csak egyetlen teremnek helyet adó intézmény az évtizedek alatt sokat bővült, fejlődött. Erről már Reznák Erzsébet mesélt a kilátogatóknak. Természetesen a finom falatok sem hiányoztak a Budai út napjáról. A 6. osztályosok sátránál a gyerekek és a szülők együtt főztek. Jelenleg csirkepörköltnek indult tésztával lesz a gyerekek kívánságára, és utána még sok mindenféle kis édességeket is készítettünk, ami hamarabb el akarna fogyni, mint ami még készülőben van. Ha Budai út napja, akkor foci bajnokság, illetve barátságos mérkőzések. Most megkezdtük az első meccset, mentősöket megvertük 3-1-re, hagyd csak egyek vele. De hál' Istennek mostanában mindig ott vagyunk. Jó, nincsen, nem tudom, a kupát nézhetik-e, részvétel. Tehát megszüntettem az első helyet, meg ilyesmi, mindenki első. A Budai út napján koszorút helyeztek el az itt tanítók emlékére. Az egykori iskolát idéző épületben pedig régi történetek és dallamok elevenedtek meg. Szombaton találkoztak a Budai úti iskolában 55 éve végzett osztálytanulói is. Hogy mit mondtak, milyen volt idejárni évtizedekkel ezelőtt, azt mai háttérmagazinunkból tudhatják meg.